Sziasztok! Itt vagyunk egy újabb videóban. Szerintem látjátok, hogy mit játszok. Kijátszuk utoljára a Chapter 1-et, hogy láthassuk újra. Mi volt akkor? És mi volt akkor. És azt is meg tudnánk nézni, hogy most és akkor, mármint ilyenkor, milyen fejlesztéseken ment át a játék. Úgyhogy gyors is el is skippelem. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, élvezzétek a videót, akkor kezdődhet. De közben itt vagyunk. Úristen. Hát utoljára ilyet is ritkán láttam. Mik a színek? Zöld, rózsaszín, sárga, piros. Zöld, rózsaszín, sárga, piros. Ezt így gyorsan skippeljük. Nem vagyunk kíváncsiak erre. Hát most kézbe mit mondjak? Hát egyszerűen ilyen most itt a kéz. Amúgy elmondom nektek, ugye amikor Huggyt megöltük, bár idézőjelben megöltük. Szóval igazából amúgy nem öltük meg Huggyt, csak azt hittük, hogy itt a vége. Hát de nem. Igazából nagyon sok ember gondolta, hogy visszatér, és nagyjából a Poppy Playtime fő arca volt ő. Sőt, a fő szerintem. Úgyhogy itt mit is kellett oda? Ja, igen, és akkor állítólag ott lesz egy kulcs, igen. Ez eddig megvan. Itt lesz az amúgy én, amikor kijött a Chapter 1, szerintem a Chapter 2, akkor én itt mindig bonyolultnak hittem, de hát szerintem nem bonyolult. Hát a többi chapterhoz képest nem bonyolult. Jaj, elgett el. Igazából én a Chapter 3-ot még nem játszottam ki, se a Chapter 4-et. Úgyhogy nem mondom azt, hogy esélytelen, hogy legyen videó bármelyikből. Hát a Huggy's résznél szenvedni fogok. Amúgy elmondom, videón kívül egyszer kijátszottam a játékot, hogy ne legyen nekem olyan idegen a játék. Ennyit bevallok, hogy tényleg, hogyha nagyon gyorsan csinálok dolgokat, akkor nyugi. Videó előtt egy ilyen 10 perccel ezelőtt játszottam ki, hogy ne legyen idegen, ne legyen 20 perces egy videó, hogy megakadok egy résznél. Ahogy felraktam egy videót, ezt a videót másodszorra veszem föl, 16 perces lett a videó, de úgy, hogy még ki sem vittem a játékot, mert mondta, hogy part 2. Aztán így úgy gondoltam, mondom, Isten őriz, hogy felrakjam, mondom, csináljuk meg normálisan ezt egy ilyen 2 perc alatt. Itt igazából amúgy a map ilyen nagyon rövid, szóval a többihez képest tényleg itt csak annyit látok, 3 perc telt el nagyjából a videóból, de már itt tartok. Szóval tényleg, akkor ez kijött, akkor 1 órás live-ok születtek, mert azt hitték tényleg olyan nehéz. De mondjuk voltak fél órások, a Jodom Owen McKendry is valami fél órás volt a live, de tényleg fél órás live-ok voltak, úgyhogy ezt tényleg ki lehet játszani 3 perc alatt, de megkeresem ezeket a nem tudom miket, és mindjárt visszajövök. Na, újra itt vagyok, megtaláltam az összeset, elmondom nektek, rohadt nehéz volt, szóval a zöldet, én egyszerűen nem találtam, szerintem ez lenne egy 10 perces videó, ha most így tényleg nem lett volna, ha nem mutattam volna, szóval mutattam volna, és nem rakod oda, így. Oké, menni oda. Ugye ki lesz fíve a játék, úgy meg lesz egy nehéz rész. Vagy mit tartunk nehéznek, inkább az. Hát, amiben voltak videó... Azt hittem beakadtam, és ennyi volt a játék. Na, kérem. Kérem ide. Ide. Így.
Most jöttem rá, hogy a rossz gombot nyomtam. Óra, meg óra. Amúgy én egy kicsit sajnálom amúgy, hogy ebben az első részben oké, csak Huggy-Wuggy volt, hisz még az volt az első rész, és még nem annyira dolgozták ki. De azért néha egy kicsit így belegondoltam, hogy sajnálom, hogy nem jött valami ilyen, akár egy olyan lény, aki csak egy másodpercig látszódott, de látszódott. Szóval, honnan is kell venni az áramot? Hát nem onnan. Onnan. És akkor itt lecsúszunk. Így. Akkor ezt így. Ja. Tehát igazából nem is éri meg mozogni. Úgyhogy gyors, mire odaérünk. Na, itt vagyunk. Szóval itt mi is volt, ja. Tudom. Azért hiába előbb játszottam ki videón kívül, épp 10 percre játszottam ki a játékot, még akkor is vannak megakadásaim. Miről beszélek? Igen, mondtam úgy, hogy utoljára látjuk ezt a játékot, szóval egy esélye már egy videós se fogja kijátszani. Maximum úgy egy nagy live-ot, hogy összesen az összeset ki kell játszani, és akkor lenne az mondjuk. Azt mondjuk egy kicsit adnám, hogy tényleg az összeset így egyszerre összekombináljuk. Így. Igen, akkor itt így. Igen. Így. Így. Talán. Ja. Na, mindjárt visszatérünk, hogy elkészül a játék. Úgyhogy mindjárt jelentkezünk. Ami nekem egy ilyen 5 perc, az nektek ilyen 2 másodperc. Na, kész lett a játék. Várjál. Igen, ezt elvisszük. És akkor itt. Én már nagyon izgulok, mert ugye a Huggyst én ugye előbb kijátszottam, és 3 próbából. És 2-szer meghaltam, egyszer azért, mert már én azt hittem, hogy lecsúsztam, hogy mondom, nyertem. Ezt nem is. Jaj, ez ilyen? Hát én nem így gondoltam el ezt el így. Szia! Ez direkt úgy van programozott, hogy egy ilyen gyors vagy utol fog érni. Ne! Mi? Az előző gondomból akadva, nem tudom, hogy biztos valamivel megakadtam, vagy nem tudom. Hát tudom, hogy előttem volt valami, de és abban megakadtam, de akkor ott nem értem ezt a játékot. Itt lecsúszunk, kijöttük a játékot. Aha, csak azt hiszed. Mi? Mert nem ilyen egyszerű. A Huggy itt a végénél, azt szerintem nagyon nehéz volt itt Chapter 1-nek. Hát hol? De ezt én mindig elfelejtem. Az nekem a nagyon fura, hogy futok, és meg úgyis utolér. Nekem ez a nagyon fura. Hát nézd meg. Hogy lehajolt? Jaj, úgy itt engem üldöz? Adjuk, majd lesz egy ilyen tutoriál, hogy engem üldöz igazából itt az elején, vagy ő csak igazából rá van programozva, hogy jön az ajtó fele. És ha itt megállnék, akkor mi van? Amúgy itt is lenne egy csomó kérdés, hogy ott megállnék, mi van akkor? Fussál már, dög lassú. Igen, itt erre. Ja igen, itt volt ez a rész. Itt leessünk. Így. Itt volt egy két hiba. Nem láttunk semmit. Tudom, hogy miért így csúsz. Igen. Miért akadok meg mindig? Mit tudjál már ki, Erzsi? Fussál már, dög lassú. Így. Így. Vigyük ki a játékot. Így, essél le! Hát már nem is hiányzol. Viszontlátás. Na és akkor még itt gyorsba a babát begyűjtjük.
amúgy hiába chapter 1 is már rég vége, még akkor is beizgulok, hogy érte, amúgy itt lenéztem és nem láttam a hagit. Ilyen gépezetnek kell lenni, ami leállt odáig, gondolom semmilyennek lehet a legjobb géped. De tényleg, ez szerintem ez a chapter egy nagyon nosztalgia. Hát így visszagondolni is, amúgy jön, akkor én oda megyek. Nézzük már meg. Az a lényege a videónak amúgy, hogy megnézzük, hogy mivel változott a játék. És lehet, hogy itt ugye össze lehetett gyűjteni így kör közben, aki nem észrevette. Ugye voltak ott a gyűjtésnél is egy sárga ilyen kazettás hülyeség. Úgyhogy ezeket a kazettákat most így pontban eszékbe gyűjtöm. Hogy így lássátok, hogy amúgy lehet ezek egy ilyen, igen, itt a prototype. Lehet nagyon kamerában nem hűri át, de ez a kéz. Hát itt igazából csak ennyi mutatja a prototype-ot. Hát igen. Igazából, ja, ennyi mutatja a prototype-ot. Hát igazából Chapter 2-ben már nem lesz nagyon idegen, hogy mi az a kéz. Itt már meg fogsz tudni róla egy-két dolgot, hogy egyáltalán létezik. Na, de körülbelül ennyi lett volna ez a videó, és nem tudom, hogy mutassam be még azt az utolsó kis részlet. Amúgy ott nem elfutott valaki? Itt elfutott volna valaki. Szóval, hogy tényleg nem tudom, hogy mutassam meg ezt, hát meg is fogom mutatni. Itt vagyunk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, dobjatok egy lájkot, vagy egy dislike-ot, iratkozzatok fel. Sziasztok!